Minden önkormányzat arra törekszik, hogy lehetőleg a saját településén élő vállalkozásokat hozza a helyzetbe. Így volt az a közétkeztetés területén évtizedeken keresztül, egészen pontosan 30 esztendeig. Egy közkedvelt, itt működő konyha főzte az ebédet a kisiskolások számára. Ám az idei esztendőben egy 7 éves szerződése járt le a Tolnai önkormányzatnak a diákétkeztetést ellátó helyi vendéglátó céggel. A törvény szerint közbeszerzési eljárást kellett kiírnie a következő ciklusra. A szabályok szerint mérlegelés nélkül a jobb ajánlatot tevőt kellett választania a testületnek. Azért speciális Tolnán a gyermekétkeztetés, mert a széchenyi iskolások, tehát akik bent a városközpontban járnak iskolába, ott fizikailag nincs konyha. És azt gondoltuk, vagy legalábbis arra számítottunk, hogy így aztán nem is tudja senki más megoldani. Ettől függetlenül bepályázott úgymond egy konzorcium, budapesti vagy Budapest környéki cégek konzorciuma, és egy meglepő módon egy viszonylag alacsony, vagy legalábbis a mostaninál, akár az eddiginél egy lényegesen olcsóbb ajánlatot adott. Úgyhogy nagyon sajnáltuk valamennyien, hiszen egy tolnai vállalkozó volt korábban, és nyilván neki ez nagyon nagy érvágás, de az önkormányzat akkor, amikor egy nyílt közbeszerzési eljárást folytat le, akkor egyáltalán nincs is mérlegelési joga, tehát azt teheti meg, hogyha mind a kettő érvényes ajánlatot ad, tehát mind a két ajánlattevő érvényes ajánlatot ad, azt egyébként, hogy ki ad érvényes ajánlatot, azt egy szakértőbizottság állapítja meg, tehát azt sem mi, vagy nem én, vagy nem a képviselőtestület állapítja meg. Tehát ha érvényes az ajánlata, akkor az olcsóbbat kell választanunk. Az önkormányzatnak is az az érdeke, hogy minél olcsóbban elő tudják állítani a szolgáltatást, és a családok kasszáját se terhelje túlságosan a gyerekek étkeztetése. A számítások szerint a győztes ajánlat a következő két esztendőre 200 millió forint megtakarítást jelent az önkormányzatnak. Az ebédet, illetve annak egy jelentős részét a Bonyhádról fogják ide szállítani. Értem ez alatt az összes óvodát, tehát az összes óvodának az ebédét, tizoraiját, uzsonnáját Bonyhádról szállítják, ott főzik meg, illetve az iskolák közül a Vosinszki iskolájét. A másik tolnai iskola ellátásához a nyertes pályázó alvállalkozót vont be, de ennek ellenére minden gyermek azonos áron kapja majd az étkezést. Nem kell a szülőknek többet fizetniük, ez nyilván a várható gazdasági nehézségekre számítva azért egy nagyon fontos dolog, és az önkormányzatnak is egy ilyen közel 10 millió forint megtakarítás, tehát a másik ajánlattevővel szemben ennyivel olcsóbban tudják adni az ételt. Azért alakult ki ilyen érdekes helyzet, ami mind a kettőnk, vagy mindannyiunkban azt gondolom, hogy ilyen részben jó, részben pedig rossz érzéseket keltett, mert hogy fájó, hogy egy tolnai vállalkozás ezzel egy jelentős piacot veszít. De még egyszer mondom, hogy az önkormányzat költségvetése szempontjából várhatóan, mert hogy mi is nagyon komoly gazdasági nehézségek elé nézünk, nagyon sokat számít ez a közel 200 millió forint a két év alatt. Amiért olcsóbban tud egy ilyen nagy cég dolgozni, az, hogy több mint 40 ezer adagot főznek ők naponta. Most ehhez nyilván egy 1000-1200 adagos konyha ezzel együtt nem tudja felvenni a versenyt. Tehát nyilván sokkal gazdaságosabb nagy konyhákat üzemeltetni, ezért is hozzák Bonyhádról, és nem főznek itt. Az oktatási intézményekben dolgozókat az új szolgáltató átvette. Így a gyerekek a megszokott arcokkal találkoznak majd az ebédeltetés során. A most leköszönt helyi szolgáltató a szociális étkeztetést a továbbiakban is végzi.